Nem számított könnyű mérkőzésre a nyolc közé igyekvő Török Bálint otthonában a Nyíregyháza Blue Sharks, és a történtek be is igazolták a várakozásokat. A vendégcsapat beragadt a kezdésnél, az első negyedet 6 ponttal nyerte a házigazda. A második 10 perc döntetlennel zárult, majd a folytatásban a vezetést is átvették a cápák. A nyíregyházi nevelésű Jakab Péter által vezérelt hazaiak fordítottak, de a végül 28 egységig jutó Busz Iván pontjainak köszönhetően kétszer is egyenlítettek a nyíregyháziak. 70-70 után ismét meglépett ellenfelétől az MTK, amely végül 5 pontos győzelmet aratott, a Blue Sharks pedig egy nem kalkulált vereséggel utazhatott haza Török Bálintról. Nem azzal a lendülettel, vagy nem azzal a koncentrációval kezdtük el a találkozót, ahogyan kellett volna. Ebből adódóan az MTK előnyre tett szert, és utána végig futottunk a mérkőzés után. Ez sajnos már visszatérő probléma, meg kell oldanunk valahogyan a csapatnál ezt a kérdést, hiszen lehet, hogy picit talán azt hittük el, hogy nagyon jók vagyunk, és elég majd valamikor felzárkózni. Próbáltam egész héten erre utaló jeleket adni, hogy ne érezzék így a játékosok, annak ellenére, hogy meg a Hepkupa második helyét azért sikerült megszereznünk, és jó volt emiatt a hangulat. Tehát próbáltam arra utalni, hogy ennek ellenére nekünk még nagyon komoly terveink vannak, és nagyon komoly tettekre van szükség, de sajnos nem jutott el úgy, veszem észre, a csapat minden tagjához, és ez okozhatta azt, hogy nem úgy kezdtük a találkozót, ahogy szerettük volna. Az NB1B piros csoportjának tabelláját az Oroszlány vezeti 17 győzelemmel és 2 vereséggel, a Veszprém és a Tehetséges Fiatalok előtt. A Nyíregyháza Blue Sharks 12-7-es mutatóval a negyedik helyen várja szombati békési fellépését. Az elmúlt hétvégén a klub U20-as csapata Lengyelországban szerepelt az Európai Junior Kosárlabda Ligában, ahol ebben a szezonban lépett először pályára. Igazából mi beugróként indultunk, nem terveztük, hogy el fogunk indulni egy visszalépés miatt. Vállaltuk el azt a lehetőséget, hogy ott legyünk ezeken a fordulókon, és úgy gondolom, hogy nagyon jól és hasznosan teltek ezek a találkozók, hiszen mérkőzéseket is tudtunk nyerni, a fiataljaink megtapasztalták, hogy milyen a nemzetközi légkör, körül nézhettek a nemzetközi mezőnyben, és szeretném, hogyha arra serkenteni őket, hogy még jobban dolgozzanak, és ne elégedjenek meg azzal, hogyha esetleg a magyar bajnokságot U18-ban mondjuk sikerül megnyerni, láthatják a nemzetközi mezőny erősségét, és azt is láthatják, hogy fel tudjuk venni velük a harcot, úgyhogy tegyük meg, és győzzük is le őket, hogyha lehetséges. A Nyíregyházi Sportcentrum U18-as csapata a héten 2 meccset is játszik. A már biztos döntősnek számító juniorok csütörtökön Pécsen szerepelnek, vasárnap pedig a Szombathelyt fogadja Bocskó Ádám együttese. A 8-as döntőbe jutásért harcoló U16-os gárda pénteken a Hódmezővásárhely ellen játszik hazai pályán.